10 között a kutyája terelősztori. Hát olyan 10-es, jó. Az idegrendszere, hogy ő mennyire terel, 9-es, jó. És akkor kész. Végül is a gazda ismeri legjobban. És a fonallal mire kell? Miért nem Ha unatkozni. Kihoz, hogy milyen szarok jöttek. És ahol mit csinálsz? Konok. Én azért bírom ezeket a karakterteszteket, én nem a kutyáimat mérem, én a karaktertesztet mérem a kutyáimat. Ja. Hogy jó-e a teszt? Ez az útra bunkó hozzá lesz, amikor tudom, hogy ez a karakterteszt azért szar, mert az ilyen és az ilyen kutyát így mérem. Vagy fordítva. Írok 3000 forintra egy kötőnös számát. Igen, légy szíves. Mi az, ami vagy sok? 3000 forinttal? Ez a karakter? Ez volt nekem már ilyen nyelvtan, a görög csak. Nagyon csúnya volt ez a kutya. Legutóbb még, annak idején még lehetett felé is valami, mert volt pénze az Egyesületben. Hát most már adó 1%-ból is de egyébként meg olyan jó állapotban van, mert csibéd mindig van. Lábán nincs szép konkrétan, mert ugye azt tudják elérni a kicsik, és tépik le róla. Milyenkor szoktam őket kopaszni. Csibéd nem jó. Kopaszra, aztán utána nem tudom, miért nem jöttük kopaszra, hát most meg más után leszek, mert olyan viccesen néz ki. A testén van szőr, és a pirinc a lábaim meg nem. Joli nem Willi Mábérőm van, de kemény 82 000 forint jelenlik, hogy nem használják. 35 évig. Azért mondom, hogy igazából, ha megnézed, hiába van Nem, hát mi próbálunk segíteni, hogy sennyel többet adok. párkákat is úgy csináltak. Most ami ajándék, hogy a kópának. Ott, ahol álltál, ledettél a kabát. Kap ajándékot, egy feszületet, ami Gyere, fejezd be a tojásokat. Itt van, hogy ezt van? Le kell szedni, már megvan, hogy kamerázok. Akkor miért beszélsz? néni meg kap egy angyal, fel népművész. Igazán lehetek. Egyébként gyönyörű. A Török Gizelának írják, a torgiz.hu. Azt hittem, hogy a másikra, nem mondom, hogy nincs. De majd elviszek a popomát. Nem megvan. Jó. El tudok elvinni a patrogolni, aztán ennyi Jó, elég vissza! Gyere! Ide! Elég! Jobbra! Vissza, gyere vissza! Áldika! Ide! Ide hozzá! Ide! Ide! Jó, elég! Ide! Szeretnének. Figyelj, jó lehet. Csak így unokás kívül. Aki ezt látta, annak javaslom. Jó, elég vissza! Gyere vissza! Gyere! Jobbra! Jó, elég vissza! Ide! Idézőjelben, hogy baj nincs. Szerintem nem szól hozzá az előtt, akkor átmegyünk. Én úgy látom, Nem szólnak kutyához át. hogy mi az én nem biztos, hogy kiírálok, hogy lehet beszélni őket róla, nem mondom nekik semmit, mert ne beszélni, hogy nem akarom róluk.
kollétet is nekem. Mind, hát ugye emlékszem én. Én majd tökre vagyok, hogy kiegyensúlyozott állapotú, ugye. Sajnos hát igen, most ezzel azt nem tudni, hogy igen. Akkor sokan nem gondolom, hogy Meg az idősek az egyiknek voltak. attól függni a fél, ha élet a végig volt, hogy így együtt szerelni, De mondjuk még erre mindig nem tudták, hogy mit kell csinálni. Bár ha most a verseny szempontot nézzük, mivel ő neki van lehetősége arra, hogy eljárjon gyakorolgatni. A verseny eredmény szempontjából neki jobb lett volna azt, hogy Vigó, nem! Föl akartak. Kérsz inni, Gabi? Kérsz inni, Gabi? a fiútalt viszi. A mobil nem mondja magát a házi pénztárt látható. Nem, azok ilyen aranyrút formájában. Nagyon kis Gabi. Láthatod, Mind az 5000 forint. egy ilyen nagyon